Ahoy mindenkinek! Itt Jamal jelentkezik az idei Big Jam beszámolójával és a nem túl részletes bemutatóval a Gathering nevezetű eseményről. Röviden kitérek az előzményekre, hogy legyen egy kis kontextus. A Big Jam alapvetően egy futárverseny, ami Budapesttől Velencére szokott menni, amit pedig egy egész hétvégén át tartó buli követ. Érdekessége, hogy egy ellenőrző pont van csak a pályán, de azon kívül az útvonal az teljes mértékben szabadon választott versenyző által. Tavaly ezt kihasználva sikerült is megnyerni az eseményt. Ha valaki kompetitív akar lenni egy aszfalton zajló versenyen, akkor értelemszerűen országútival jön. Kivéve persze azt, aki nem rest Google Maps-en és turistatérképeken órákon keresztül alternatív útvonalak után kutatni, ha a célig vezető út nem egyenes, és talál levágásokat terepen. Kihasználva a szabadon választott útvonal lehetőségeit, megközelítőleg 10%-ot tudtam lecsapni a távból, és így Montival 9 perc előnnyel nyertem a futamot. Na de most térjünk vissza 2020-ba. Sajnos idén a koronavírus miatt nem lehetett megrendezni a klasszikus Budapest-Velence versenyt májusban, de kárpótlásul egy másik hétvégi bulival szervezték össze, ami a Gathering névre hallgat, és Csobán-Kapusztán tartják Nógrád megyében. A táv megközelítőleg ugyanaz volt, legalábbis a többieknek, hiszen sokkal inkább toronyinát volt ez az útvonal, és nem igazán találtam olyan helyet, ahol le tudtam volna belőle csapni, szóval nekem egy picit több volt, mint a múltkori Velence. Azonban, ami számomra nagyon kedvezett, hogy most a cél előtt elkerülhetetlen volt egy 5-6 kilométeres terepen lévő szakasz. Értelemszerűen most sem hagytam otthon a Montit. Felcsaptam rá a könyöklőket, és fejembe vettem a címvédést. Amikor telefonálsz, akkor a végén túlványolva adni neki valamit. 32. Hatékonyságban. 3 percen belül elindul. Úgy legyen. Kicsit. Nem egy nagyon részes. A vége az vicces lesz. Ugyan. Jó, neked nem. Neked csak a többieken kell lenni a legvégéig, és akkor onnan így A szerviz kényelmesen. nyugodtan hívhatják. Szerintem odaadom neki a pumpát is, illetve ha valahol eltévedtek, akkor nyugodtan hívjátok őt. Itt a kettetek, illetve tudjátok, hogy hol van a checkpoint. Igen. Nagyon jó. Én leszek ott a lő checkpointon. Ez a kombit kell keresnetek egy ekkora táblában. Jó, ezt fogjátok látni. Kisebb nem volt? Én azt mondom, hogy felrajtoltok le a titeket. Sok sikert, megkapjátok defektet, bármi van. 3, 2, az 1, rakjátok meg, sziasztok! A rajtot követően rögtön a komfortzónámon kívül találtam magamat, ugyanis egy egyirányú utcába rajtoltunk a forgalomba szemben, ahonnan szintén egy másik egyirányúba forgalomba szemben kanyarodtunk be, mindezt egy rendőr mellett, ami azért egy kicsit kellemetlenül érintett engem, mert hát nem igazán vagyok hozzászokva ugye ehhez a közlekedési stílushoz, szóval itt maradtam a járdán, de a következő keresztülésnél, amint volt lehetőségem, végül is álltam a helyes irányra. A verseny alatt is érvényben tartottam ezt a filozófiámat, hogy ha szabálytalankodok is, akkor is ezt minden esetben úgy teszem, hogy másokat azzal ne akadályozzak. Az útvonalamat is ehhez mérten terveztem, Budapesten belül találtam egy alternatív vonalvezetést az ajánlott útvonalhoz képest, ami sokkal kevesebb kereszteződést és lámpát tartalmazott, ezáltal én is jobban tudtam haladni. Azonban a rajterületre valahogy ki kellett keverednem, és sajnos ahhoz át kellett mennem a Dózsa György úton, ahol pont pirosat kaptam. Fuck! Most, hogy a saját utamat jártam, egyetlen célom volt. Visszacsatlakozni a pályába a többiek előtt. Indulhatott a meccs. Pár száz méterrel az élboly mögé érkeztem meg.
Szerencsé, hogy ennél nem 10-20 másodperccel később értem oda, mert ha nem látom őket, az nem adta volna meg a kellő motivációt arra, hogy odalépjek, ahogy tudok. Sajnos nem sokkal később kifogtam egy piros lámpát, aminél ismét hosszú másodperceket kell vesztegelnem. Pedig most minden egyes másodperc számított. Ők 3-an voltak országútival, én egyedül egy Montival. Minél több időt töltök egymagam, annál több energiát pazarlok el. A fennakadás ellenére továbbra is a láthatáron voltak, igaz, csak a hosszú egyenesekben, de ettől függetlenül eszem ágában se volt elengedni őket. Most kell megpróbálnom felzárkózni, különben soha nem fogok. Tudtam, hogy egy hosszadalmas és fájdalmas műveletre vállalkozok. Legtöbbször onnan sejtettem, hogy nem vagyok lemaradva, vagy a mögöttük kialakuló kocsisor végét láttam. Ahogy néztem az autókat, szinte pontosan ugyanabban a tempóban mentek, mint én. Nem közeledtem, de nem is távolodtam. Abban reménykedtem, hogy talán lesz majd egy olyan szakasz a pályán, ahol kicsit jobban feltorlódik a sor, és szélárnyékban az autókon föl tudok rájuk zárkózni. 20 perc üldözés után az egyik kanyarban egy álló autó mögött kialakult egy nagyobb torlódás, amely a srácokat is megfogta. Sajnos én is beszorultam egy platós kis terautó mögé, és nem tudtam megérkezni rájuk, ráadásul emelkedő következett, így a szélárnyékot is buktam, de ettől függetlenül közelebb kerültem hozzájuk. Oda is léptem. Felzárkózni ugye nem sikerült, de már csak egy karnyújtásnyira voltak tőlem. Nem volt már sok vissza, de nagyon fogyott az erőm. Az emelkedőt követően visszavettem egy kicsit, amire újra eltávolodtak, de tudtam némileg regenerálódni. Újra belefeküdtem a könyöklőbe, és ismét megkíséreltem az zárkózást. Úgy tűnt, hogy ők is ki vannak bukva, mert egész jól közeledtem hozzájuk. Végül egy lejtőn egy autó szélet kihasználva belerúgtam még a pedálba párszor jó erősen, és megérkeztem rájuk. Nagyjából 25 percig tartott mindez. A 34 fokos melegben sokat kivett belőlem ez a csata, és a vizem is erősen fogytán volt, de innentől kezdve már csak utaznom kellett a többieken, és a következő ellenőrző pont sem volt már messze. Csak utaznom kellett a többieken. Ja. Alig 5 percet tudtam pihenni, és egy piros lámpa miatt ismét leszakadtam. Csak néhány másodpercről volt szó, de már annyira ki voltam készülve, képtelen voltam visszamászni. 1-2 percig még próbálkoztam, de végül megtörtem és elengedtem őket. Bár ezt a csatát elvesztettem, de a háború még nem ért véget. Igaz, hogy már a vizem is elfogyott és alig tudtam tartani a 200 wattot, de még mindig volt remény. A terepre érve rengeteg időt fognak veszteni az országútikkal. Akár még defektet is kaphatnak. Az első helyre már sok esélyt nem láttam, de a dobogó még mindig reális célnak tűnt. Közben az oldalhátszél is feltámadt, ami szintén nekem kedvezett, hiszen ez csökkenti a szélárnyék hatékonyságát. Bárminek, ami a háttérbe szorítja a csapatmunka előnyeit, örültem. Leszámítva az emelkedőket, mert közel 15 kg bringám, bár ezt eléggé éreztem, igyekeztem nem gondolni rá. A leszakadás után kb. Fél órával elértem a frissítőpontot. Igyekeztem pótolni az elveszített vizet, feltankoltam, ettem egy szilvát és úgy ült erőben nekivágtam a távhátra lévő részének. Azt nem mondom, hogy tökéletes állapotban voltam, de a rehidratáció után jelentősen jobb tempót tudtam diktálni. Az ellenőrző pontnál azt az infót kaptam, hogy kb. 3 perccel vannak előttem a többiek. Úgy számoltam, hogy ha jó tempót megyek, akkor a terepre való lefordulásig maximum 5 percen nőhet a hátrányom, és a terep nehézségétől függően, amit ekkor még nem ismertem, lehet, hogy ezt akár be is tudom hozni a célig. 5-6 kilométerem lesz rá. Hajrá, utoléred! Újabb 30 perc múlva végre elértem a várva várt terepet. Örömmel tapasztaltam, hogy kavicsal szórtöredezett aszfaltról van szó, amin országútival közlekedni rémán a defektvesztés és az irányítás elvesztése miatt. Azonban hiába haladtam jó tempóval, csak nem akadtam rá az ellenfelémre. 3 országútisról beszélünk, akik itt a verseny végén már szintén egymás ellen dolgoznak és nem egymásért.
de még csak porfelhőt se láttam utánuk. Valószínűleg tartottam, hogy létezik egy jobb minőségű alternatív útvonal, amit én a felkészülésnél sajnos nem szúrtam ki. Végül a pálya utolsó emelkedőin, ahol már 2-3 percet is előre tett látni, elkönyveltem magammal, hogy ezt a versenyt bizony buktam. Elvégre végig egyedül mentem, ők meg 3-an, és 3 perc hátrány is kevésnek tűnt, amit az előző pontnál mondtak, hiszen nagyon lassú voltam az azt megelőző fél órában. Kénytelen voltam beletörődni a 4. helybe. Majd legközelebb jobban sikerül. Hány percet kaptak? Az igen. Hogy? 2 óra 8 perc, 36 másodperc. Eltévedtek? Lehet. Király, király. Yeah! Ott az effekt! Elnéztem! Ó! Gyerünk itt a vége! Rakd meg itt a vége! Azaz. 32, 22, 93. Azaz! Rakd meg itt a vége! Gyerünk itt a vége! Kemény vagy! Az még megvan, jó az. Egyben vannak még a gumik? Nincs defekt? Na. Ó, hát túl vagy rajta. Pixivel baszki, azért az durva. Az nem semmi. Az első helyezett, aki nagyon fantasztikus idővel 2 óra 8 perc alatt sikerült teljesíteni. Tapsoljátok meg egy nagy szeretettel, ide hívom a színpadhoz, Jamal! Gratulálunk! 2 óra 8 perc, apám, hölgyeim és uraim, ez nem gyerekjáték. Legközelebb te hozod a hangtechnikát. Oké. Teleszkópos Montival kell. Így van. Várjál! Még mindig nem tudjuk, hogy nyertem meg. És ezért fontos fejben is felkészülni.